a színpadon, tehát Péter Sramek. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I've hunger for your Péter Sramek a Ghost című film betétdalát énekelte, az Unchained Melody-t, és 78%-ig repítette a százalékmérőt. 78. Nem tudom, itt már tartotok-e a számoknál, nagyon magas lett a szám. 78. Hallgassuk meg a zsűri értékelést. Magas? Igen, magas lett. Az jó? Igen. Jó, hát meglátjuk mennyire, de egyelőre jónak tűnik. Az a helyzet, hogy ez a populáris zeneirodalom egyik legnehezebb száma, legnagyobb ívű nótája. Hihetetlen, hogy te meg tudtad ugrani. Egy picikét még nekem hiányoztál te belőle, de hogy végig tudtad ezt az egészet énekelni, és én azt az egyet kértem tőled, hogy Jimmy, ide vagy oda, mutass más színeket is magadból, és ezt most megtetted, úgyhogy köszönöm szépen egy kékkel. A múlt héten elmondtuk, hogy mi is hihetetlenül tiszteljük és szeretjük és emlékezünk Zámbó Jimmyre, és azt gondolom, hogy itt egy fiatalember, akinek a múltkor elmondtuk, hogy kíváncsiak vagyunk, hogy mi történik majd, amikor nem egy Jimmy dalt énekel. Most úgy mondom egyébként, mintha értenél, de azért, igen, de szóval az a lényeg, hogy elképesztően tetszett az, hogy egy másik dal, egy másik stílus, gratulálok. Sramek, az a helyzet, hogy eddig előttem ketten szólaltak föl is. Ketten? Hát mármint ti ketten. És nem volt jele a Jimmyzmusnak. Mármint nem Jimmyhez próbáltak hasonlítani. Ugyanígy éltem én is meg, úgyhogy gyönyörű volt, köszönöm szépen. Szép hang, átélt, nagyon erőteljes előadásmód, egy személyiség, ami sugároz, és aki mögé tudja tenni azt a dolgot, ami ebben a számban van. Fájdalom és öröm egyszerre. Nagyon szép volt. Meg a Fire, az is meg volt. Szerintem meglátjuk.